Sikerült bejutnunk egy sok-sok éve elhagyott hőerőműbe, ahol napjainkra szinte csak az irányítótár nem maradt érintetlen. Viszont találtunk egy hatalmas óvóhely komplexumot is, odalent rengeteg gázállarcot, katonai felszerelést és több régi sisakot is találtunk. Felmerült bennünk, hogy ezek akár a második világháborúból is származhatnak, utána néztünk, és valóban van rá esély, hogy német eredetű második világháborús sisakokról van szó. Ezt azonban biztosan nem állíthatjuk, hiszen az eltelt évtizedek miatt már nagyon nehéz pontosan azonosítani őket. A mai videóban felfedezzük az elhagyatott hőerőművet, és megmutatjuk, milyen elképesztő időkapu rejtőzik mélyen a föld alatt. Bazd meg, Google le. Google le. Már fordult. Jó, nem vett észre, menj. Most menj. Baszki, itt is teli kocsik állnak. Hát ja, azt mondtam, ez így ennyi. De az király amúgy. Hát akkor jöjjön az óvóhely. Tényleg itt megy el. Halkan, itt megy el a kocsi. Végig, baszki, gázmoszkok. Itt van még a szűrő is. A ruhák. Itt vannak a sisakok. Oh. A második világháború, azt hiszem, hogy első végén. Hát azt szerintem már első világháború, vagy második. Nem tudom. De azt szerintem világkapok, tesd meg. Ez full vas. Ez vas. Táska. Aha, a gázmosznak a tartója. 1960. 1900. Ez kulás, szerintem. Nem, ez kulás. Nyisd ki. Ez szűrő. Világíts bele. Tényleg szűrő. Ez jó nagy, bazd meg. Figyelj, van egy pár. Hát ja. Ott a csöve is, bazd meg. Ja. Visszarakod. Ez azért bosszos telefon. A főnök úrnak volt ilyenje. Első segélycsomag. Ez az izi, ez ki pont beesett, de ez a tudsz. Megint leesett, ezt nem hiszem el. Na ez. Ez azt hiszem egy ilyen nagyon-nagyon erős fájdalomcsillapító.
Te azt hiszem nem érzel semmit. Napokon át, vagy hogy van? Én nem tudom. Ezek is valami régi cuccok. Szóval meglőtt embereknek adtak ilyet. Az mi? Elrolt már minden. Hát az idő megette azért. Ennyi kamera, mint egy Ezek ilyen orvosi köpenyek, nem? Aha, igen. A másikban van sisak. Jó, hát ezt meg kiblőrözzük. Ugyan betyár. Polgárvédelmi. Ez egy polgárvédelmi bunker akkor. Polgárvédelemények. Önvédelmi. SD. Ember. Már ezt meg nem is fotóztam. Szerintem lefele mindegyiket. Hát vagy ez be van száradva picsába. De itt voltatok ebbe? Nem. Akkor lehet, hogy ez maguk. De pedig itt nincsen. Nincs semmi. Ja, de ebbe az meg lehet, hogy ez van beragadva. Be van hegesztve? Nem, be van ragadva. Fogom meg a lámpát. Ember. Ottan húzzuk. Hát ez... Húzhatjuk akármennyien, az nem fog kinyílni. Szerintem hagyjátok. Az ivóvíz tározó. Ó, egy CD. Mi a szar? Hát én szintén kisebbre számítottam. Tehát ez óriási. Azt tudod, mennyi pókháló. Nyomjuk. Jaj. Mennyi az esély, hogy akit fog várni? Nem tudom. Reméljük nulla. De előbb csak píkelj ki, hogy mizu. Ja. Tiszta lett. Tiszta?